A buprenorfinod. Egy gyógyszertárban hoztad, vagy Voldemorttól? Voldemorttól. Miért? Mi a különbség a között, hogy ő... Ez Vicodin? Vicodin csempészet neked? Nem. Azzal csak a minimálbéres melóját tennék kockára. Mindvégig? A magasabb hatalmam bólintott. Semmi sem változott. Semmi sem változott. A bocsánatkérés. Nem kellett megtenned, hogy ez bejöjjön. Higgy, amit akarsz. Jó éthalsz. Holnap találkozunk. Jó ét, Wilson. Must be the season of the